A festés egy művészeti ág, azonban nem csupán a profik kiváltsága. Az ecsettel való alkotás ugyanis amellett, hogy szép képeket eredményez, számos egyéb pozitív hatással is bír, ezeket pedig bárki élvezheti, aki az ehhez szükséges eszközökhöz nyúl. Biztosan hasonló véleményen van erről Bárdos Gutmintéred itt is, aki nem először szervez élményfestést Tolnán. Hogy megismerjék a festészetet, hogy lássák, hogy sokkal könnyebb ez azért, ahogy látszik, ugye azt hiszik, hogy milyen nehéz ez, és nem tudnak, és utána rájönnek, hogy mégis milyen jó és könnyű ez, és egy élmény, ezért is élményfestés. A programon bárki kortól nemtől függetlenül részt vehetett. Az sem okozott gondot, ha valakinek még sosem volt a kezében ecset. Gyerekek is nagyon élvezik, mert mást, mint egy rajzóra, azért itt szabadabban lehet alkotni. Ma egy balatoni tájképet fogunk megfesteni, ugye ez azért mindenkinek a szíve csücske, és ez ugye színekben is mindig változik, ugye időjárástól függően is, és bármit alkothatnak rá színekben. Szélét meghúzom, hogy ne legyen ilyen kiálló, azért kicsit távolabban is a fák azért nem annyira látszódnak. Látod, a sárgába nyúlok csak bele, és össze tudom keverni a vászon a színeket. Belemegyek a zöldbe, és akkor nem kell itt kevergetnem a... Meg akkor nem is adja vissza azt a foltos színt. Editet elmondása szerint a művészet már gyerekkora óta foglalkoztatja. Csongrádon születtem, és itt jártam rajziskolába. Én műkörömépítőként is dolgoztam és versenyeztem, úgyhogy ebből kifolyólag már ott alkottam a körmökre, de igazából itt, mikor ide költöztem 2013-ban, akkor kezdtem el komolyabban foglalkozni a festészettel és az olajjal, és azóta próbálok kibontakozni nagyméretű festményeket. Ezek a nagyméretűek 190-140 cm-es képek, de nagyon szeretem a portrékat, az absztraktot, igazából mindenben nagyon szeretek belenyúlni és alkotni. Fejlődni mindenképpen, ezt mindig tanulni kell. Én a portrékat és ezeket a teljesen fotorealisztikus képeket szeretném ugye előhozni magamból. Azoknak, akik most azon gondolkodnak, hogy belevágnak a festészetbe, az alkotó azt tanácsolja, hogy először mindenképpen a tájképekkel kezdjenek. Mert ott azért nincs az a behatárolás, mint egy portréba, hogy azért az kicsit magasabb szint, de mindenképpen egy tájkép csendélet ezekkel. Akrillal mindenképpen, azzal kezdeném, az olaj egy kicsit bonyolultabb technika, és ez elérhető ugye már bárhol megvásárolható, ecsetek is, a vásznak is bárhol meg lehet már venni őket, nem is annyira drágák, és akkor ezzel neki lehet állni. Kikapcsolja az agyat, és nem azon gondolkodik az ember, hogy mik a napi teendők és problémák, hanem teljesen kikapcsolja az embert, és oda tud koncentrálni, amit csinál akkor.